Üdvözlöm a Világóra hallgatóit, a mikrofonnál Fekete Ritát hallják, és ma is 3 izgalmas, aktuális témát fogunk feldolgozni szakértő vendégeink segítségével. Megvizsgálják a vízummentesség eltörlését is a demokrácia rossz állapota miatt. Ezt az amerikai Szenátus külügyi bizottságának elnöke mondta. Mindamellett pedig azt is megvizsgálnák, hogy van-e lehetőség arra, vagy kell-e, hogy olyan szankciókat léptessenek életbe Magyarországgal szemben, ami bizonyos vállalatokat és magánszemélyeket érinthetne. Járó Patrice nemzetközi kapcsolatok szakértőt fogom kérdezni ebben a témában. Utána pedig egy népszavazás kezdeményezésről fogom kérdezni az LMP politikusát, Csárdi Antalt, aki az LMP frakció vezető helyettese, ugyanis a magyar beruházásokkal kapcsolatban szeretnének egy népszavazást indítani, hogy elindulhat-e ez a népszavazás, és hogy egyáltalán mi magyarok értjük-e, hogy pontosan miről van szó, az majd ki fog derülni a beszélgetésből. Végül pedig Magyar György ügyvéd lesz a vendégünk, aki annak az Antifa perben érintett elsőrendű vádlott olasz hölgynek az ügyvédje, akivel kapcsolatban Giorgia Meloni egyeztetett Orbán Viktorral, ugyanis az olaszok úgy vélték, hogy a hölgy nem megfelelően van elszállásolva a börtönben, és a fogvatartásának a körülményei igencsak hagynak maguk után kívánnivalót. Ezért beszélt a miniszterelnökkel Giorgia Meloni olasz miniszterelnök. Hát kíváncsiak vagyunk arra, hogy pontosan milyenek is ezek a körülmények, illetve hogy az olaszok hogyan látják a magyar börtönviszonyokat. Tehát Magyar György lesz a Világóra utolsó vendége ebben a témában. Nagyon szép napot kívánok mindenkinek, és jó rádiózást! Folytatjuk a Világórát, vendégünk Járó Patrice nemzetközi kapcsolatok szakértő. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, köszönöm a meghívást! Azt lehetett olvasni az elmúlt napokban, hogy az amerikai külügyi bizottsági elnök úgy nyilatkozott, hogy érdemes lenne megvizsgálni a vízummentesség eltörlését Magyarországgal szemben. Ez, ha jól értem, akkor egy kicsit ilyen ugye volt már ilyen hírünk, hogy bizonyos emberekkel szemben eltörölték, vagy vállalatokkal, személyekkel szemben eltörölték a vízummentességet, de akkor ez most egy általános vízummentesség eltörlést jelentene? Igen, valóban Ben Cardin, aki marylandi szenátor és a Szenátus külügyi bizottságát elnökölje, valóban ezt engedte be, hogy Magyarországot ki kellene tenni ebből a vízummentességi programból. Talán egy pár szót érdemes említeni erről, hogy mi ez a program pontosan. 1986-ban az Egyesült Államok kongresszusa egy törvényt elfogadott, amely lehetővé tette a vízummentességi program megindítását. Ennek a programnak a lényege az, hogy azon országok, amelyek belépnek ebbe a vízummentességi programba, azoknak az országoknak az állampolgárai, akik 3 hónapnál rövidebb időt kívánnak az Egyesült Államokba tartózkodni, utazás, turizmus vagy üzlet céljából, nekik nem kell klasszikus vízumhoz folyamodniuk az Egyesült Államok valamelyik külképviseletén. Ugye ennek tulajdonképpen a kiváltó oka, hogy addigra a 80-as évekre is számos országban a gazdaság elérte olyan fejlettséget, hogy nem kellett attól tartani az Egyesült Államoknak, hogy jelentős kivándorlás történne akkor, hogyha hát milliók számára megnyitnák a határaikat. Mondjuk például Olaszország tekintetében, hát az 50-es, 60-as években vagy azelőtt egy ilyen lehetőségre több millió olasz valószínűleg ugrott volna, és kiköltözött volna az USA-ba. De addigra ugye először is Olaszország mondjuk fejlettsége, illetve az, hogy egy olyan európai gazdasági közösség tagja volt, ahol az olasz állampolgárok mondjuk könnyebben tudtak munkát vállalni jobb élet reményébe, tehát lehetővé tette ezt. Tehát a 80-as években elindult ez a program, és emellett nyilván az egyik pozitívuma ennek, hogy a könnyített teher a utazók számára, illetve az Egyesült Államok számára is, hiszen a konzuli teendők így lecsökkentek, és a gazdaság, az üzlet, a turisták által elköltött pénz pörgette az amerikai gazdaságot. Na most Magyarország 2008 őszén csatlakozott ehhez a programhoz, ami az akkori, 2 évtizede folyó atlantista külpolitikának talán a legnagyobb fénypontja volt, ugye NATO csatlakozás, EU csatlakozás, és az, hogy Magyarország, a magyar állampolgárok 2008-tól vízummentesen utazhattak az USA-ba, egy nagyon jelentős lépés volt. Na most nem sokkal később kezdődtek a problémák. Ugye először is
Hát a Orbán kormány hatalomra került 2010-ben, és onnantól fogva, pláne 2014-től fogva az amerikai-magyar kapcsolatok elkezdtek hát negatív spirált felvenni, de emellett, ami miatt ez a vízummentességi program Magyarország számára elkezdett problematikus lenni, az a 2011-ben elkezdődött egyszerűsített honosítási lehetőség, ugye a külhomon élő magyar állampolgárok számára. Gyakorlatilag a egyszerűsített honosítás bevezetésétől fogva az amerikai fél már jelezte, hogy hát ez ugye problematikus lehet, nem csak azért, mert ugye Magyarország számára is egy nemzetbiztonsági kockázat, hiszen viszonylag kicsi ellenőrzés mellett számos ember szerezhetett magyar útlevelet, de ugye 2001. szeptember 11-e óta ez a vízummentességi program nem csak az utazási együttműködésről szól, hanem nemzetbiztonsági, terrorelhárítási, hírszerzési információkat is megosztanak a résztvevő országok egymással. Tehát igazság szerint a honosítási kérelem a mondjuk úgy szakmai oka annak, amiért az USA most már hát jelentősen korábban szűkítette is a lehetőséget a magyarok számára. Ugye 2020-ban bevezette azt, hogy csak olyan magyar állampolgárok vehetnek részt ebben a vízummentességi programban, akik Magyarországon születtek, tehát ugye először is azok, akik később szerezték meg a magyar állampolgárságot, ki lettek zárva, illetve tavaly nyáron az amerikai külügyminisztérium egy újabb szigorítást vezetett be, ami szerint korábban ez a program 2 évig volt érvényes, tehát valaki megigényelt egy ilyen beutazási engedélyt, akkor az 2 évig volt valid, és a 2 éven belül elméletileg bármennyiszer utazhatott az Egyesült Államokba. Na most ezt tavaly lecsökkentették 1 évre, tehát viszont az 1 éven belül is csak egyszer lehet menni. Ha másodszor, harmadszor vagy sokadszor akar valaki menni, újra kell igényelni ezt a kérelmet. Na most ugye a marylandi szenátor Magyarország teljes kizárását javasolja most a programból, ami hát tulajdonképpen nem példanélküli, hiszen eddig Argentínát, az egyetlen ország Argentína, amelyet hát kitettek ebből a programból 2002-ben. Egyébként most 41 tagja van még ennek a vízummentességi programnak, és hát szerintem nagyon sajnálatos dolog lenne, hogyha odáig fajulna ez a hát vita, hogy Magyarország is Argentína sorsára jutna. A külügyi bizottsági elnök, amikor megpróbálta megindokolni, hogy miért is gondolja, hogy ez felfüggesztésre kerülhetne akár, vagy legalábbis meg kéne vizsgálni a vízummentességet, azt mondta, hogy mélységesen aggódik a jelenlegi magyar kormány politikája miatt, és hogy a kormány tagjai többször úgy támadták Biden elnököt és Pressman nagykövetet, ami elképzelhetetlen egy amerikai szövetséges részéről, illetve arról is beszélt, hogy itt a vízummentességi program mellett meg lehetne vizsgálni a korrupció mértéke miatt, hogy helyén való lehet-e esetleg szankciókat kezdeményezni a Magnitsky törvény alapján. Ezt most lehet, hogy nem jól mondtam ki. Tudjuk Igen. azt, hogy mi ez a törvény? Igen, ez a törvény, ez tulajdonképpen Egyesült Államok külügyminisztériuma, vagy külpolitikája számára egy olyan kodifikált lehetőség, amivel olyan személyeket, vállalatokat lehet szankcionálni, akik hát súlyos korrupciós ügyekben érintettek, és hát ugye egyébként a világ gazdag embereinek többsége az Egyesült Államokban rendelkezik tőkével, ingatlannal, és az Egyesült Államok kormány ezeket az Amerika területén lévő ingóságokat, ingatlanokat ugye könnyen tudja zárolni, illetve ezeket az embereket ki tudja utasítani, ki tudja tiltani az országból. Na most Cardin szenátor, ugye politikus, ráadásul demokrata politikus, ő már korábban is sokszor keményen bírálta az Orbán kormányt, azért ez egy politikai nyilatkozat volt az ő részéről, és egyébként ennek az egész ügynek 2 lába van. Ugye van egy szakmai lába, amit említettem, hogy valóban ez az egyszerűsített honosítási kérelem, ez nemzetbiztonsági kockázatokat rejt magába, egyébként Magyarország számára is, és amint elemzőként én hallottam és tudok erről, azért a magyar titkosszolgálatok is hát biztos, hogy elhárítási szempontból problematikusnak találták akkor ezt a lehetőséget, ezt a törvényt, de ugye emellett a szakmai érv mellett van egy hát politikai pillére is ennek a vitának, ugye az Orbán kormány és az amerikai kormányoknak a megromlott viszonya. Tehát itt egy diplomáciai, politikai hát kapcsolatromlás tulajdonképpen az, ami elvezethet oda végül, hogy Magyarországot kizárják ebből a vízummentességi programból. Azért azt hangsúlyozom, hogy Cardin szenátor, ugye a Szenátus Külügyi Bizottságának az elnöke, de azért nem jelenti azt, hogy ő a külügyminisztériumban
azonnal egy ilyenfajta javaslatot el tudna fogadtatni. Tehát az, hogy egy szenátusi bizottsági elnök ilyet mond, az nagyon nagy probléma, de ez nem az Egyesült Államok kormányának a hivatalos politikája. Tehát ezt az amerikai külügyminisztérium fogja majd eldönteni, hogy Magyarország sorsa mi lesz ebbe a programba. De itt, amikor arról beszélünk, hogy a diplomáciai kapcsolatok megromlottak, vagy Amerika és Magyarország kapcsolatai mélyponton vannak, akkor itt igazából két politikai tömbnek a szembenállásáról beszélünk, nem? Mert ahogy említette is, 2014-ben romlottak meg úgymond ezek a kapcsolatok. Ha jól emlékszem, akkor még Obama volt az Amerikai Egyesült Államok elnöke. Utána Trump idején viszonylag jó kapcsolat volt, és Biden regnálása alatt pedig szintén mélypontra kerültek ezek a kapcsolatok. Itt Magyarországon ez idő alatt végig Orbán Viktor volt a miniszterelnök. Igen, nézze, tulajdonképpen természetesen van úgymond pártpolitikai szembenállás is, de azért hangsúlyoznám, és ugye a vízummentességi program keretei, ha vesszük, akkor is azt látjuk, hogy 2017-ben volt az első nagyobb probléma, amikor kiderült, hogy több száz hamis magyar útlevéllel utaztak az USA-ba. Kiderült, hogy szervezett bűnözői csoportok is útlevélhez juthattak, és akkor már a Trump-féle külügyminisztérium is szigorítást lengetett be, és végül 2020 elején még ugye a Mike Pompeo vezette külügyminisztérium szigorította be azt, hogy csak a Magyarországon született magyar útlevél birtokosok utazhatnak ezzel a programmal az USA-ba. Tehát a szakmai része mindkét amerikai párt által most nem támogatott dolog, ennek a programnak a szigorítása Magyarország számára. Viszont ugye egy demokrata kormány idején, éppen az említett megromlott kapcsolat miatt az Orbán kormánnyal, értelemszerűen ez a szakmai indok politikai töltetet is nyer, és így még szigorúbb, még kellemetlenebb következményei is lehetnek ennek, akkor, amikor egy demokrata ül a Fehérházba, és ugye Orbán kormány pedig Budapesten. Ha Trump győzne most a 2024-es amerikai elnökválasztásokon, akkor mit gondol, ez a helyzet, ez a viszony javulna-e, illetve eljutunk-e addig ezekig a dolgokig, amiről most itt beszéltünk, akár a vízummentességi programból való kikerülésig, akár addig, hogy szankcionáljanak bizonyos vállalatokat vagy magyar érdekeket? Hát nézze, igazából kicsit a sötétbe tapogatózunk. Tehát a Trump és a Orbán kormány viszonya, én azt gondolom, hogy az előző 4 évben, tehát a Trump első ciklusában úgy gondolom, 2017 és 21 között, leginkább olyan semmilyen volt, tehát nem volt kifejezetten jó, de természetesen jobb volt, mint korábban a John Kerry és a Hillary Clinton vezette külügyminisztérium idején. Nagyjából nem tudjuk, hogy milyen emberek fognak Trump külügyi kabinetjébe ülni. Nem tudjuk, ki lesz a külügyminiszter, a nemzetgazdasági tanácsadó, a kelet-európai ügyekért felelős államtitkár, és sorolhatnám. Tehát az, hogy önmagában Donald Trump esetleg elnök lesz, az nem garancia arra, hogy minőségében javulni tudnak a magyar kapcsolatok, ráadásul gyorsan javulni tudnak, illetve a másik, hogy a szakmai problémák azok továbbra is ott lesznek. Na most, ha tegyük fel, egy nagyon jó, nagyon erős kapcsolat jönne létre Orbán és Trump között, akkor lehetséges, hogy van esély arra, hogy egy magas szintű politikai döntéssel visszafordítják ezt a negatív folyamatot a vízummentességi program kapcsolatába. Viszont én azt látom, hogy most már Magyarország úgymond az előszobájában vannak annak, hogy kikerüljen ebből a programból. Tehát nagyon komoly diplomáciai munka és erőfeszítés kell én szerintem ahhoz, hogy innen vissza lehessen térni. Mit várna el az amerikai adminisztráció, ha most egy kicsit ilyen fiktíven próbáljuk meg megfogni a dolgot, Magyarországtól ahhoz, hogy visszalépjenek ebből az előszobából? Hát a nyilatkozatok alapján én azt gondolom, hogy ugye az egyszerűsített honosítási kérelemnek a felülvizsgálata, vagy éppen a átvégrehajtásoknak a erősítése, mert hozzá kell tenni azzal, hogy ugye a nem Magyarországon született magyar állampolgárok nem utazhatnak ebbe a programba. Ez tulajdonképpen így megoldotta ezt a részét. A többi része úgy gondolom, hogy politikai. Tehát itt már a politikai diplomáciai kapcsolatok azok, amelyek megoldásra várnak. Nyilván itt nem segít az sem, hogy Magyarország legutolsóként fogja ratifikálni Svédország NATO tagságát, és egyébként minden más, ami az elmúlt években kialakult,
ugye itt az a kettős adózásnak a felmondása, ugye a megállapodásnak, a kormányközi megállapodásnak, illetve mindenfajta csörte ide-oda, adok-kapok. Én azt gondolom, hogy hát negatív irányba vitte a kapcsolatot. De még egyszer, van egy szakmai elvárás, ezt lehet teljesíteni, lehetne teljesíteni, a politikai diplomáciai elvárás, az pedig hát a kétféle múlik. Világos, hát akkor meglátjuk, hogy milyen irányba mennek az események, akár Amerikában, akár Magyarországon. Nagyon szépen köszönöm, hogy segített megérteni mindezeknek a kijelentéseknek a hátterét, mögöttes tartalmát is akár. Járó Petris volt a vendégünk, nemzetközi kapcsolatok szakértő. Köszönöm szépen. Nagy tisztelettel köszöntöm a Világóra hallgatóit, a következő percekben vendégem lesz Csárdi Antal, az LMP frakció vezető helyettese. Jó napot kívánok! Szép jó napot kívánok! Azzal a népszavazási kezdeményezéssel kapcsolatban keresem, melyet az LMP szeretne kezdeményezni, vagy kezdeményezett már, hogy a kiemelt beruházások megszüntetéséről szóló népszavazásról lenne itt szó. Pontosan elmondaná nekünk, hogy mi lenne itt ebben a cél, mi ennek az oka? Az a célja ennek a népszavazásnak, hogy a nemzetgazdasági szempontból kiemelt beruházásokról szóló részeit az magyar építészeti törvénynek vonjuk vissza. Ugye ennek a története azért hónapokra és évekre nyúlik vissza, hiszen még a tavalyi évben kezdeményeztünk egy népszavazást, az akkor még önálló törvényként létező a gazdasági szempontból kiemelt beruházások felgyorsításáról szóló törvény hatályon kívül helyezésére, ami végül a kúria döntésével lehetővé vált volna, de a kormányzó többség ezt a törvényt egy törvénymódosítással megszüntette, annak tartalmát pedig bepakolta az építészeti törvénybe, így most az építészeti törvénynek az érintett rendelkezéseinek a hatályon kívül helyezését szeretnénk elérni, és most ott tartunk, hogy a Magyar Választási Bizottság, Nemzeti Választási Bizottság jóváhagyta a népszavazási kérdést. Most jelen pillanatban azt várjuk, hogy van-e valamilyen jogorvoslat a döntéssel összefüggésben. Hogyan szólna pontosan ez a kérdés? Egyetérte ön azzal, hogy az országgyűlés helyezze hatályon kívül a magyar építészetről szóló 2023. évi 100-as törvénynek a kiemelt beruházásokra vonatkozó szabályokat megállapító 42. alcímét. Így szól a pontos kérdés. Hát nem egy egyszerű kérdés, hogyha egy átlagos embert tekintünk, akinek erre tudnia kell válaszolni. Én sem biztos, hogy rögtön tudnám kapásból, hogy most ezzel én egyetértek, vagy nem értek egyet. Lesz majd kampány arra vonatkozóan, hogy értsük is, hogy mi van ezek mögött a törvények mögött? Természetesen az a célunk, hogy ezt mindenki lássa, de ami egyébként nagyon érdekes, hogy bár értelemszerűen egy jogásznyelven megfogalmazott kérdésről van szó, ma Magyarországon a túlnyomó többség pontosan tudja, hogy mik azok a nemzetgazdasági érdekből kiemelt beruházások, hiszen ilyen a debreceni CATL beruházás, ilyen volt annak idején a Liget projekt, a Balaton beépítése, például az Ariga projekt, de ilyen kiemelt beruházás volt a budai vári beruházás, illetve hát gyakorlatilag végig kíséri a mindennapjainkat, ezeket a beruházásokat, hogy csak mondjak egy belvárosi példát is, a Magyar Rádió lebontása is egy ilyen kiemelt beruházás. És mint hogy tudják, hogy miről van szó, az azért van, mert ennek a címkének a következményei hihetetlenül érintik az embereket. Egyértelműen ki lehet mondani, hogy a kiemelt beruházások során kivétel nélkül minden alkalommal sérül a helyben élőknek az információhoz jutása, gyakorlatilag az átláthatóság minimális követelményeit sem kell betartaniuk, de gyakorlatilag az érintett törvényszakasz az lehetővé teszi, hogy gyakorlatilag a legfontosabb törvények és előírások alól mentesüljön a beruházó, hogyha gyakorlatilag ilyen kiemelt beruházást szeretne megvalósítani.
Világos. Azzal, hogy elfogadták magát a kérdést, ezzel ugye még nem egyenes az út a népszavazásig, hanem ha jól tudom, össze kell gyűjteni bizonyos számú aláírást, és utána lehet ezt népszavazásra bocsájtani. Mit tartanak célnak? Jönnek most ugye az európai parlamenti választások, illetve lesznek önkormányzati választások is nyár elején. Akkor szeretnék, hogyha ez a népszavazási kérdés is oda kerülhetne egy lapra? Ez a népszavazási kérdés a legoptimálisabb esetben sem tud a nyáron esedékes választásokon oda kerülni a lapra, hiszen ugye egyrészt, hogy végigmenjünk a dolog folyamatán, jelen pillanatban várjuk a Nemzeti Választási Bizottság döntésének a jogerőre emelkedését, majd ezt követően lehet átvenni az íveket, hogyha nincs fellebbezés, tehát senki nem fordul a kúriához, akkor ennek a legközelebbi határideje, ez február 20-a tájékán valósulhat meg, ekkor fölvesszük az íveket, és akkor el kell kezdeni 200 000 támogató aláírás összegyűjtését. Erre 4 hónapunk van, de minthogy a választás nyáron lesz, így ezt a gyűjtést ketté fogja vágni a választási kampány, hiszen választási kampány alatt nem lehet népszavazási kezdeményezésre támogató aláírásokat gyűjteni. Ezt majd júliusban lehet újra fölvenni az éveket, tehát 2 szakaszban tudjuk gyűjteni az aláírásokat. Amennyiben megvan a 200 000 aláírás, akkor még ott gyakorlatilag különböző határidőkkel, de az országgyűléstől a Nemzeti Választási Bizottságig sokaknak van feladatom, ugye egyrészt ellenőrizniük kell a 200 000 hiteles aláírást, majd utána 30 napja van a Magyar Országgyűlésnek, hogy kiírja a népszavazást magát, és hát ugye értelemszerűen a népszavazást megelőzően lesz egy népszavazási kampány is, ahol egyébként azokat a kérdéseket, amik a népszavazással összefüggésben fölmerülnek, el kell majd mondani pro és kontra az érveket, tehát mi el fogjuk mondani, hogy azért nincs szükség a kiemelt beruházásokra, mert szerintünk indokolatlan mértékben csökkenti a helyben élő információhoz való hozzáférését, nem tartjuk elfogadhatónak, hogy környezetvédelmi követelményeket nem kell betartani, és hosszan sorolhatnám. És értelemszerűen ezzel párhuzamosan a támogatói ennek a törvénynek pedig el fogják mondani, hogy a magyar gazdaság szempontjából szerintük ez mit eredményez. Tehát gyakorlatilag én azt gondolom, hogy leghamarabb ebből késő ősszel, de inkább télen lehet valóban népszavazás. Még egy kérdést hadd tegyek föl. Az LMP a harmadik olyan ellenzéki párt, aki úgy gondolja, hogy szintén fontos lenne a Lánchíd körüli beruházást kivizsgálni, ugyanis van egy korrupciógyanú a Lánchíd építése, vagy a Lánchíd beruházás körül. Egyébként ezeket a lépéseket, akár a népszavazási kezdeményezést, akár ennek a Lánchíd ügynek a kivizsgálását már felfoghatjuk egy picit ilyen budapesti kampány, főpolgármesteri kampány eseménynek? Igazándiból nem. Hogyha megnézi, akkor a népszavazást már körülbelül 1 évvel ezelőtt kezdeményeztük, ami, hogyha az első alkalommal sikerült volna, és a országgyűlés nem változtatja meg az érintett törvényt, illetve nem vonja vissza az érintett törvényt, akkor már azon dolgoznánk, hogy a népszavazás megvalósítása hogyan tud megtörténni. Tehát nem, ezeknek a kérdéseknek nincs köze a választási kampányhoz, és hát uram, bocsánat, minden korrupciógyanút ki kell vizsgálni, és a lehető leggyorsabban és a lehető legalaposabban kell kivizsgálni, teljesen mindegy, hogy ki a vélt vagy valós érintett. Lehet arról már bármit konkrétat tudni, hogy főpolgármester jelöltként tudják-e indítani, jelölni Vitézi Dávidot? Kaptak már konkrét választ? Egyelőre még nincs döntés, sem Vitézi Dávid részéről, sem az LMP részéről. Gyakorlatilag
azt az értékrendet követjük, hogy az a vízió, amivel Vitézi Dávid rendelkezik, és az a vízió, amivel az LMP rendelkezik, az mennyire összefésülhető, és ez hogyan viszonyul egyébként a Budapesten élők városképéhez. Azt gondolom, hogy nagyon jól haladunk, igazán építő jellegű és jókedvű beszélgetések zajlanak gyakorlatilag folyamatosan, de jelen pillanatban döntés az nincs. Várjuk majd akkor ezt a döntést izgatottan, mert izgalmasan alakul, hogy kik is fognak indulni a főpolgármester és székért. Nagyon szépen köszönöm, hogy a rendelkezésünkre állt. Csárdi Én is Antallal köszönöm beszéltem, szépen. a Lehet Más a Politika frakció vezető helyettesével. Köszönöm szépen. Nagy tisztelettel köszöntöm a kedves hallgatókat, a Világóra következő vendége Magyar György, az elsőrendű vádlott nő ügyvédje. Hogy kiről is van szó, azt pedig már itt a múlt héten hallhattuk, hiszen az Antifa támadásokkal összefüggésbe hozható olasz hölgygyel kapcsolatban még Giorgia Meloni és Orbán Viktor is egyeztetett egymással. Erről az ügyről szeretném kérdezni Magyar György urat. Jó napot kívánok! Miről is szól ez az egész ügy? Ami a sajtóban megjelent, az arra vonatkozott, hogy a hölgy fogvatartásának a körülményeire panaszkodott Giorgia Meloni, és ezzel kapcsolatban fogalmazott meg észrevételeket Orbán Viktor számára. Mit lehet erről tudni, akár a körülményekről, ha most itt leragadunk egy picit ennél az első pontnál? De érdemben beleszólni nem lehet. Külső körülmények vonatkozásában tudom elképzelni azt, hogy az olasz sajtónak is, az érdeklődőknek is, az intézményeknek is, és a hatóságoknak is feltűnt az a hatalmas ellentmondás, hogy míg Magyarországon gyülekezhetnek és megjelenhetnek bizonyos korlátok között a náci nézeteket valló külföldről érkező emberek, velük a törvény szigorával nem lépnek fel. Ezzel szemben az antifaszisztát rögtön bebörtönzik, és embertelen körülmények között tartják. Na most az antifasziszták bebörtönzése és lántraverése megítélésem szerint sérti az európai jogelveket, ez egy diszkrimináció, és teljesen jogos azoknak a külföldieknek a felháborodása, akik emiatt a beavatkozást kérik és a segítségnyújtásért egyeztetnek. Hallottam olyan véleményt is, hogy ez szakmai értelemben megáll-e, azt nem tudom, hogy amit elkövettek itt az antifáknak vagy antifasiszta csoportnak nevezett csoportnak a tagjai, azok már súrolják a terrorizmusnak a tárgykörét. Ez így van? Én fordítva látom. Az a baj, hogy tényleg ilyen terrorista kategóriának kezelik, de szó nincs erről. Pont fordítva. Nem éri el még azt a súlyos bűnszervezet feltételezésem, amit a vádirat tartalmaz, azért, mert ez nem más az ő részükről, mint a szabad véleménynyilvánításnak egy megjelentési formája, ami nem vitathatóan túllép bizonyos szabályokat, és ők esetleg rossz formáját választják a tiltakozásnak, hogy ne terjedjen a fasizmus, és ezért találták ki azt, hogy különböző országokban különböző szereplőkkel úgymond móresre tanítják azokat, akik a nácizmust hirdetik. Tehát ők lehetnek anarchisták, ők lehetnek fanatikus antifasziszták, semmiképpen nem terroristák. Semmiképpen nem fordulnak szembe a társadalommal. Ahogy lehetnek fasiszta nézetek, el kell tűrni demokráciában. Úgy lehetnek antifasiszta nézetek is, amit ugyanígy el kell tűrni demokráciában. Ha túllépnek bizonyos határokat, akkor azzal szemben fel lehet lépni a törvény erejénél fogva, de nem kell őket bűnbandának, terroristának tekinteni, hanem egyszerűen csak olyan személyeknek, akik garázda módon megbotránkoztatják a közönséget, de nekik pont ez a céljuk, mert ez a figyelemfelhívási eszközük. Nem felvonulnak és transzparenseket emelnek fel, hanem oda lépnek azokhoz az emberekhez, és rossz, kellemetlen másodperceket szereznek nekik, akik a fasiszta nézeteket vallják.
Ebből nem szabad terrorizmusra következtetni, nem szabad őket diszkriminálni, és az olaszok nagyon helyesen érzékelik azt, hogy meg vannak különböztetve, amíg a fasiszta nézeteket vallók szabadon grasszálhatnak, addig őket láncra verik. Az lenne a kérdésem, hogy itt a tényállás alapján súlyos testi sértésről van szó, és ami megjelenik a sajtóban, olyan szövegeket lehet olvasni, hogy hátulról támadtak védtelen civilekre, tehát nem tudtak ők megbizonyosodni arról, hogy akit megtámadnak valóban fasiszta-e. Igazából külső jegyek alapján támadtak meg embereket, csoportosan, többen, egyszerre egy emberre támadva. Tehát ha ezt a büntető törvénykönyv alapján nézzük, ez milyen tényállásnak minősül? Lehet testi sértésnek minősíteni az ilyen cselekedetet, csak ebben az adott ügyben az általunk védett személy szerepe nincs tisztázva. Az, hogy jelen van valaki, az nem azt jelenti, hogy őt vág csíp, ez azt jelenti, hogy eszmeileg egyetért azokkal a társakkal, akik esetleg ilyen jellegű magatartást tanúsítanak, mert valószínűleg volt valami ütközés, és ezt a videófelvételek mutatják. Ezzel szemben a videófelvételek egyértelműen nem mutatják, hogy a mi védencünk ebben személyesen is aktívan részt vett volna. Fizikailag nem, de lelkileg támogatja azt, hogy a fasiszták érezzék rosszul magukat. Következésképpen a szerepét le kell egyéniesíteni. Lehetnek olyan külföldiek, akik megtámadnak embereket, lehet, hogy tévednek a megítélésük tekintetében, de ebből még mindig nem lesznek terroristák, legfeljebb garázdák lesznek, és a garázdaság büntetési tényállását fogják megvalósítani, nem pedig, ahogy a vádirat tartalmazza, életveszélyt okozó testi. Szó nincs, kérem, életveszélyről. Ha bántalmazott is valaki valakit, az nem ért olyan testtájékot, ami az életének kioltására alkalmasabb szituációt teremtett volna. Éppen ez az egyik védekezésünk fontos tartalmi eleme, hogy igazságügyi orvosszakértőnek kell megállapítania, hogyha ért a sértetteket sértés, azok milyen testtájékot értek el, és volt-e veszély. Szó nincs életveszélyről, ez már önmagában nagyon nagy mértékben meghatározza a jogi minősítést, mert a jogi minősítés súlyosabb, ha valaki életveszélyt okozó testi sértéssel vádolnak, mintha csak garázda vagy egyszerűen könnyű vagy testi sértést gyakorol. Ha valakinek eltört a sípcsontja vagy a bordája, az nem lesz életveszélyt okozó. És most átérhetünk egy fél mondat erejéig arra nézve, hogy a magyar hatóságok nem járnak el tisztességesen, akkor, amikor a mi védencüknek nem engedik meg, hogy anyanyelvén ismerkedjen meg az őt terhelő bizonyítási anyaggal. Eddig ugyanis csak részben kapott tájékoztatást a vádiratról, és néhány bírósági végzésről. Nem volt módja és lehetősége a nemzetközi tiltakozás előtt arra, hogy olasz nyelven lássa a szakértői véleményeket, ő maga tanulmányozhassa a felvételeket, és szükségszerűen védekezhessen az anyanyelvén, pedig ezt még a magyar büntetőeljárási törvény is teljesen egyértelműen meghatározza, hogy mindenkinek joga van az anyanyelv használatára a teljes eljárás tartama alatt. Amíg nem volt nemzetközi tiltakozás, nem foglalkozott senki az ő fogvatartásának körülményeivel, nem foglalkoztak avval, hogy hozzáfér-e ezekhez a bizonyítási anyagokhoz. Most, hogy megvolt a nemzetközi tiltakozás, most már a mundér becsületét védve bemutatja a magyar büntetés végrehajtást, hogy milyen jó körülmények vannak a cellában, és most már elhívták őt egy beszélgetésre, hogy mondja el a problémáit, és hajlandóak is a felvételeket számára megmutatni. Tehát nem voltak feleslegesek a tiltakozások, és én nekem ez azt sugallja, hogy problémák voltak, ha a felszólalások következtében ezt most megpróbálják remediálni. Hát nagyon is sikeresek voltak a tiltakozások, hiszen Olaszország első emberéig jutott el az ügy. Ugye most Giorgia Melonira gondolok, aki Orbán Viktorral is beszélt erről az ügyről. Mi volt az a fogvatartásának a körülményeiben, ami abszolút szembe ment, mindazzal, ami törvényes és nemzetközileg elfogadott, és ami egy határon túlment már? Így konkrétumokat tudunk erről? Hát nekünk Magyarországon működő hosszabb ideje
szerepet vállaló védőknek nem volt annyira szemetszúró, mint a külföldi humanitárius megítélésnek. Amikor őt behozták a tárgyalóterembe, a bíróságra, most volt az előkészítő tárgyalás az elmúlt héten, akkor az övéhez erősítették a karperecét is, meg a lábperecét is, és mint egy kutyát pórázon vezették, ami semmi nem indokolt. Én elhiszem, hogy a magyar büntetésvégrehajtási szabályok megengednek bizonyos személyi korlátozásokat, de ezek túlzásba voltak véve, és ez az, ami szemet szúrt a külföldieknek. Ez a kamerafelvétel, meg a bírósági előállítás mindenféleképpen sérelmes volt. Ezen kívül volt neki olasz tellatársa korábban, ő maga is több ízben kifogásolta a fogvatartás körülményeit, a higiéniás körülményeket, a börtön túlzsúfoltságát, az őrök gorombaságát, az élelmiszer elfogadhatatlanságát, poloskákról beszélt, patkányokról beszélt, egyébként is az édesapjának is panaszkodott, és ezzel összefüggésben állt össze az a kép az olasz sajtó és az olasz intézmények előtt, hogy Magyarországon a körülmények nem megfelelőek. Mi magyarok ehhez már egy picit hozzászoktunk, de hozzáteszem, hogy nem kéne hozzászokni. Egyáltalán nem hátrányos, hogy a büntetés végrehajtást figyelmeztetik arra, hogy itt a szabályokat úgy kell betartani, hogy egyéniesíteni kell. Ha valaki tömeggyilkos lenne, mint mondjuk volt Breivik Norvégiában, akkor kellenek a maximális biztonsági intézkedések. De nem egy mosolyós tanárnővel szemben kell ezt az erőt demonstrálni, és ezért is voltak a fellépések és a tiltakozások. Ő is azt szeretné, és mi is azt szeretnénk, hogyha Olaszországban kerülhetne házi őrizetbe, ő vállalja a tetteiért a felelősséget, ha ennek lenne büntetőjogi konzekvenciája, nem fog elszökni, tehát nem állnak fel a szigorú szabadságelvonás feltételei, és magyarországi körülményeket pedig olasz viszonyok között lehetne megteremteni. Ezt vállalják az olasz hatóságok, átiratot intéznek a magyar hatóságokhoz, és garanciát vállalnak arra, hogy az elkövető vagy a gyanúsított végig az eljárás során rendelkezésre fog állni. Tessék csak belegondolni, hogy most januárban volt az előkészítő ülés, májusban, tehát 4 hónap múlva lesz az első érdemi tárgyalás, és szeptember hónapban lesz a következő bizonyítási tárgyalás. Következésképpen 4 hónapig a világon semmi az ügyében nem fog történni, 2-4 hónapon keresztül előrehozott büntetésként kell neki a letartóztatást rossz magyar börtönviszonyok mellett tölteni, mert hogy a magyar börtönviszonyok nem jók, az számtalan európai bírósági és magyar bírósági végzést tartalmazza, nem véletlenül ítélnek meg magyar vagy külföldi foglyoknak kártérítéseket, éppen azért, mert az európai minimál feltételeknek a magyar büntetésvégrehajtási szabályok általában nem felelnek meg. Tehát ha 4 havonta kell neki magyar tárgyaláson megjelenni, ezt az olasz hatóságok garantálják és biztosítják, és azt is garantálják és biztosítják, hogy olyan körülmények között őrzik, hogy rendelkezésre fog végigállni. Teljesen felesleges ez a szigor, teljesen felesleges őt terroristának tekinteni, és teljesen felesleges Magyarországot ilyen rossz hírbe hozni ezekkel a feltételekkel. Csak arra lennék kíváncsi így a végén, hogy igen? Mivel vádolják konkrétan a hölgyet? Tehát mint értelmi szerző, vagy mint aki ezekben a támadásokban konkrétan részt vett? Tehát mi a vád? 2 cselekménnyel összefüggésben vádolják, hogy jelen volt. Bűnsegédként akarják felelősségre vonni, életveszélyt okozó testi sértés vágyával, amit ráadásul a vád szerint, a hangsúlyom a vád szerint bűnszervezetben követett el, mi pedig az a határozott álláspontot terjesztjük elő, hogy szó nincs bűnszervezetről, az ő cselekvősége csak ideológiai támogatottságú, és egyáltalán nem jelent ilyen megítélést. Na de erre találták ki a bíróságot, ebbe tényleg nem kell beleszólnia senkinek kívülről, azért van a bizonyítási eljárás, ezért vannak a szakértők, ezért lesznek meghallgatva tanúk és sértettek, hogy a bíróság ezt jogilag kellőképpen mérlegelje és értékelje. Az ügyészség szerintem rosszul értékelte az ügyet, rossz minősítést adott,
túldimenzionálta és súlyos büntetést akarnak vele szemben érvényesíteni. Amit ő nem fogadott el, még érdemben vallomást sem tehetett, csak tagadja a bűnösségét, mert, mint mondottam, nem engedték, hogy anyanyelvén a teljes bizonyításanyagot megismerje. Ezen is változtatni kell, a börtönkörülményeken változtatni kell, az egész felfogáson, mert akkor kerülünk az ügynek a helyzetébe. Nagyon szépen köszönöm, Magyar György ügyvéddel beszéltem. Én is köszönöm a lehetőséget.